Majd mindjárt Anna's getting kiderül. worse. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find Ja, it. relikvia. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. I came as soon as I could. I'd been so distracted by the scriptorium and Slytherin's book that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the Kik triptych? mások. I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? Talán sikerült, próbálkozunk meg, de nekem ezekből soha nincsenek jó emlékeim, mindig észrevesznek. Oké. Na menjünk, követlek. Vagy én menjek elől, nekem azt még édes mindegy. There they are, up ahead. Aha. I'll let you lead. Várjál, akkor. Várjatok. Most ne csapjál zajt. Na, tegyük ki. Ez is kell nekem, az a baj sajnos. De arra gondoltam, hogy hagyom amúgy itt ezt, hogy kipróbálom majd, hogy hordót csinálok belőlük. És akkor mit tegyünk még ki? Tegyünk ki egy lilát, meg egy pirosat is azért. És akkor... Így. Na. Hát mondom én... Na, csöndbe, Claudia, csöndbe! Érd el a bánya bejáratát. Ranrock's loyalists are out for blood. Amúgy itt van a bánya bejárata? Nem. De nem baj, erre eljövünk, mert már elfogyott az a tuhunnyatúrlém, és nem tudok rendesen csinálni azt a valamit. De amúgy szerintem én itt nem fogok szarakodni, mert... Ennyi. Amúgy visszaváltozik. Jó. Nem már! Csicska huszár! De ne őt! Amúgy ezt tök utálom magamba, hogy egyszerűen nem jövök rá, hogy kell irányítani azt, hogy... Úgy, rohadjál meg! Menjél már! Zabáljátok az életemet, nyomorékok! Ilyen nincsen, baszki! Eztek rohadékok. Hol vagy? Hol vagy?
nincs itt semmi. Revelio. Esküszöm, nem láttam ott zsákot. Na. Na, menjünk be a bányába. This is going well. We make a good team. We do at that. Persze, hogy itt is Once vannak. again, we could fight our way through or be discreet. You know which one I'd choose? Bocsánat, hogy kevesebbet beszélek, csak próbálok koncentrálni egy kicsit, hogy ne annyira sebződjek, és hogy ne kelljen annyi életet felszedni. Mennyit szedjük fel ezt a szart? Okay. Örömmel, te ott nagyon sétálgatsz ott magadnak. And the fun is over. Fun is a relative term. It is. Okay. And that was relatively fun. Itt bármi? Semmi. Itt van kint egy ilyen kis ládika. Ezek ugye amúgy, amiket itt találunk ezeknél a bázisoknál, ezek ugye mind a fejlesztéseinkre jók, ugye, amit a ruhához tudunk adni. És ezeket csak itt találjátok ezeknél a sátras kihívásoknál, hogyha elpusztítjátok őket. És befoglaljátok igazából. Rumor is this mine was closed long ago due to an infestation of spiders. Spiders? Akkor itt valami pókok lesznek? Spiders. Nagyon jó, azokat imádom. 9 élettel, ami megmaradt. Oké, kutas rúna szimbólumok után, de jó, hogy már megint itt vannak. Jó, próbáljunk meg egy kicsit csendesen. For better or for worse, we're in. Jó, itt 2 van. Oké. Közben gyűjtünk legalább egy kis tohonya turhalét. It was closed after accidents were reported. Májvát is gyűjtöttünk, nagyon Now I jó. see Amúgy why. van ültetve májvám, de az mindig jól jön. Ugye azt kell a Merlin próbájához. Májva. I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a Jaj, spider to mindig prey on. megijedek ezektől a pókoktól, ha hirtelen meglátom őket. És akkor itt gondolom nem csak goblinok lesznek ám, hanem majd jönnek a pókok is. Mert amúgy tök unalmas lenne. Oké. Azt hittem már meghalt. Föl akartam szedni belőle ezt a valamit. Hol van? Ne hagyjuk már egyedül Sebastian. Oké. Too many. They definitely think there's something No. here they want. Csodálom, hogy pókok nem jöttek.
Kicsit arrébb áll, Sebastian, hogy begyűjtsem ezt. Köszi. Na, akkor kell nekünk a lebegtetős bűbájunk, akkor ezt kitesszük ide. Melyik is az? Azt hiszem ez. Így. Na. That ledge is awfully high. Any ideas? Most ez miért nem jön ide? Na, hát mondom én. Így. Ilyet csinál belőlem a láda. It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be the hairy legs, or the solar size, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities, really. Itt csúszunk? Csúszunk. Smashing. Should have thought to conjure stairs. Oké. Ahogy látom, merre kell mennünk. Jó, Istenem. Itt fel tudunk menni. Oké, itt kell a ripéros, szerintem. Én most nem akarok hülyeséget mondani, de mellékküldetésben én itt már lehet harcoltam pókokkal, mert a Dick megkért engem, hogy keressem meg az egyik barátját, ugyanilyen kis manó, mint ő, és itt lakik ugye ebbe a barlangba, azt hiszem, és hogy... Ó, ne! De viszont sajnos szegénykém... Bum! Na, szóval eljöttem, hogy megkeressem, de már szegény meghalt, úgyhogy meg kellett mondanunk a Dicknek, hogy a barátja már meghalt. Régen egy gazdájuk volt, ugyanaz a gazdájuk volt. Csak ugye míg Dick a suliba került, addig ő nem. Oké, menjünk tovább. We're making quick work of them. Professor Hecat would be proud. Ott van egy láda, azért bemegyünk. Why Jaj, not ez loyal? amúgy bánt They're minket, war. ez a szar! Menj, ugorj már! Na. Na, gyűjtöttünk egy címert. Amúgy ezt a tűzzel tudjátok ugyanúgy felrobbantani. De ez csak rövid ideig van, és akkor legalább nem... Lép már ki! Nem annyira sebez. És akkor igen, itt meg gondolom ismét pókokkal leszünk körbezárva. Itt is van. Oké. Jó. We've still not seen a single rune from them. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. Ne An aggódj, úgyis unwelcome distraction at rátalálunk. that. Ha itt van, akkor We have another rátalálunk. fight on our Itt hands. van megint koboldok Why am vannak. I not surprised? Bum! Bum, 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 bum! És akkor igen, mondom én. Ez nagyon fájt. Megyek fel. We're not finished yet. They were waiting. Hát te milyen pók vagy, hogy rajtad semmi nem hat. Már megint rossz varázslatom vagyok.
De utálom a pókokat. Most meghaltam, azt hittem. Kicsit térj már ki jobban. Nem már! Kösz. Ennyi. Remélem találunk itt valamit. Azt vegyük fel. Miért lumoszozol? Nem tudom ennek a póknak mi lenne a jó. De rohadt nehezen döglik. We certainly cleared the room. You're not a bad chap for a Slytherin. Ah, Ja, tényleg there's nem that volt rossz. Hufflepuff loyalty you're so well known for. Csak a fele életünket csesztük el, de mindegy. Oké. Na, ott van egy jel, ahogy látom. Rebellion. Van még belőle? Aha. Ehhez viszont, hogy elérjem, szerintem fel kell gyújtani itt a pókhálót. Igen. És akkor ott van fönn a másik. Aha, csak ide nem érek el. Kell az a láda. A rune above the cabin door. Oké. Ranrock's loyalists never knew to look for it. Wingardium Leviosa. Oké. Incendio. Oké. Na, elmetek most már mind a három. I wouldn't be surprised to find a couple more rune symbols. Nem hiszem, hogy tűzzel kell, amúgy nem tudom, hogy miért aktiválódott a másik. Na, akkor... Így. Így. 2. 3. Nem, akkor próbáljuk meg visszafele. Persze majd befejezi. Sebastian olyan jó helyen áll, hogy rohadtul nem látok tőle semmit. Na. Akkor legyen 1, 2, 3. These runes must be connected somehow. Try casting at them more quickly. Wasn't expecting that. Oké, akkor a fönti volt az első, ez a másik volt a második, és akkor ott, ami ajtó mellett van, az a harmadik. Na, itt a falon amúgy vannak jelek, nem tudom, hogy majd bármihez is lesz közel. A journal entry by Isadora. Hopefully it will help us unravel more of this mystery. Sebastian, I think I found something. Na, A találtunk canvas valamit. piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Still, Hát úgy legyen. something about this place feels odd. Na, beszélgessünk vele. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space?
And why hide it behind cryptic rune symbols? And ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. His are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place Na. is odd, to be sure. Ezt akkor megcsináltuk elméletileg. Itt még azért szétnézek, For the hát ha trek találok back out of here bármit. and to Hogwarts. De hogy nézem, we can nem. find another passageway Itt to van the egy undercroft. kripta Let's bejárat have a look amúgy. around. És itt mi van? Ja, itt jöttünk föl. Jó, akkor nézzük meg azt a kripta bejáratot. Itt van a mágikus belépő kapunk, amit csak én tudok aktiválni. And now for the moments of truth. Ja, és akkor ide It has jöttünk to vissza. fit. És akkor ide tesszük ki, amit most találtunk. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. Miért? Mi van ott? Mondjad, figyelek. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Marenweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? Aha, A friendly akkor goblin. mondom, He először wants no megtudjuk, hogy part mit in mondott Ranrock's Lám, fight. az A a friendly másik goblin? kobold. You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins. Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Perhaps your uncle was right about you. You don't know when to stop. Oh, I do know when to stop. Most összeveszünk Sebastiannal. Unbelievable. Jól van. Akkor duzzogjál, majd megbocsájtasz. Na, ezt megcsináltuk. Akkor most gondolom majd megyünk a másik feladatunkra. Mindig elfelejtem amúgy itt hol a kijárat, de se baj. Mit kaptunk amúgy? Kesztyűt? Ja, ezt majd ugye a szükségszobájába tudjuk felvenni. Ez kicsi. Oké. Na. Ó. Impérió. Akkor mégis megtanulhatjuk az impériót. Ja nem, a Crucius mondta, hogy megtanítja. De az is valami rossz varázslat, nem az impérió. Ja nem, az a felejtés. Tényleg. Vagy nem? Már nem tudom, hülyeségeket beszélek. Jó, mindegy, főküldetésre megyünk, jó? Impérió. Hát nem tudom, ismerős, nagyon ismerős. Jaj. Soha nem akarja az igazságot ez a map. De akkor elsőnek nem is izével beszélünk, a kis kobold barátunkkal? Ahogy látom. Mert beszél Amittal. Az most nem tudom, hogy melyik diáktársunk. Még feljebb. Ez a csigalépcsöktől úgy el tudok szédülni. Hello there. Ja, ez a kis távcsöves Hello. gyerek. Do I recall you saying that you speak gobbledygook?
I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I Majd think he vigyázok simply rád. wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Akkor elkísér minket, mert Shall ő we go? ért Of ilyen course. kobold I just nyelven. want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Oké. Ó, itt van egy ilyen izé. Revelio. Na, akkor menjünk oda, ahol kell találkoznunk a mi kis kobold barátunkkal. Kell nekünk a világ térkép. Nézzük, hova vezet minket. Itt van. Viszont hála a jó Istennek, ugye mivel én már csavarogtam nagyon sokat. Ezért nézd meg. Csak hogy ki tudjam jelölni. Azért az mégis közelebb van hozzá. Oké. Jó, akkor most már csak azt látjuk, ami kell nekünk. Nem ezt akartam amúgy. Ne haragudjatok. Arra vegyük az irányt. Itt is van egy Merlin próbájám, hogy most nézem. Hopp. Itt szálljunk. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here. Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Akkor nem vált be a Damn sisakos Bragbor and his megoldásunk, hogy bastard visszaszereztük neki. Bragbor. An ancestor of Ranrock's, renowned metalworker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Felét nem írtam amúgy, amit szegény beszél. Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here he's... comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, bacalio. In
enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledegook. Yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledegook better than you can speak it. I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Our mate and I can do this. I will await your return. Akkor láthatatlanoknak kell I lenni. shall see you soon. Kell nekünk. Akkor a láthatatlanos. I'm quite good at sneaking about. You'll see. Jó van, öcsém, gyere velem. Majd én megpróbálom fedezni a hátadat. Tohonya turkalét, azt főszedjük. Ó, micsoda ajtó. The door is looking at us. Oké. Gondolom, akkor ez úgy működik, mint a ládikánk. Ugye ennek is olyan szeme volt. Tehát, hogyha nem lát minket, akkor ki tudjuk nyitni. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even Oké, akkor grander az a than I had feladatunk, hogy expected. keressünk bizonyítékot Ranrock tervére. Úgyhogy nézzük. Mi van itt? Revelio. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Nyújtsam be a Look at this tüzet. lift. Impressive workmanship for so simple a device. Aha, valamit Impressive workmanship elindítottam, aside, látjátok? it's the only way forward. És akkor így használjuk a liftet, vagy mi ez? Megyünk le. Ott is van valami, amit tudunk használni. Most történt valami? Várjatok, mert nem láttam. Aha. Kijöttek ilyen zsákok. Megy a konvejor szalag. Akkor menjünk erre. Én azt mondom. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Gyere, erre szépen felszállunk. Feljöttél? Gyere már egy kicsit. Vagy te itt maradsz? Nekem az mindegy. Keep your wits about you, mate. I'll get you through this mine. Itt azért vannak egy jó páran. De szerintem ezt nem nagyon tudom elkerülni, mert feladatom is lesz, úgyhogy... Hajrá! Csóri gyerek! Beleviszem itt a rosszba! Hát pont belesétáltam, basszus, fel akartam menni azt a szart. Hát nem igaz!
Na hát nem tudok megnyomni egy szaros gombot, öcsém. That was a little more than I'm used to. Jó, nekem ez a mindennapi, ne törődjél vele. Na. Itt van egy ajtó. Ugye itt se szabad látszódnunk. Az egyik az. Itt nem tudom. Itt föl tudok jönni? Aha, de amúgy We're jönök. being watched by a door. Menjünk le egy kicsit. Kell nekem a láthatatlan először is. Oké. Viszont ott azt is meg kell húzni szerintem. Na, meghúztad. Öcsém, rendesen az üzemet működtetni kell. Be kell gyújtani a kazánt, konvejorszalagot el kell indítani. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. Na nézzük, See mi if we van can itt. find any plans. A schematic. I will get to the bottom of what they've been building down here. Ó, itt vannak ám. Revelio. Jó, hogy látom, más nagyon nem maradt ki. Akkor menjünk tovább. Ja, csak itt meg már lesznek. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? There must be more notes around here. What could they be building? Valamit építenek, hát ja, majd kiderül. Egyszer biztos megtudjuk, hogy mit építenek. Jó napot! Na, szögölj meg! Oké. Jó. Na, mi van itt? Revelio. Láda. Pénz. Itt is van jegyzet, amit föl tudunk venni. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The Köszönöm, flourishes már are jó párszor extraordinary. harcoltam Let me know velük. if you see any more Erre plans or nézzük már meg, schematics. hát ha van We can't valami. return to Lodgok empty-headed. A pénz az jól jön. Ezeknél a koboldognál azért van pénz. El vannak keresztve rendesen. Zsoskával. Oké. Akkor menjünk tovább, amerre kell. Úgy látom, hogy erre megyünk visszafele. Ha minden igaz. Nem. Ne haragudj, öcskös. Eltévedtem. Arra fele mutat, de arra láthatóan nem tudok elmenni. Akkor nézzük meg erre, hát hogyha vezet valahol út, de nem erre sem. Erre jöttem, ugye? Menjünk erre nem voltunk szerintem. Vagy de voltunk, de mindegy, akkor is erre fele kell jönni.
Bocsánat, Skraca. I will make Jó. Oké. Hát pont benne volt a hülye oszlop. Oh, this really is too much. Na, elfogytak már Stay végre. close. I've handled much Okay. worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Ja, arra nincsen semmi. I wonder if the boiler powers the lever. Another schematic. Oké. What are they going to Van egy build? láda is. This mine is too small for whatever it is. Azt hittem, hogy ezt be lehet robbantani, de nem. Jó. Oké, azt is meg kell húzni, ha minden igaz. Be tudom menni? Aha. Tohonyákat azokat gyűjtsük, mert nem fogok tudni magamnak csinálni erőfőzetet. És egy csomót elhasználtam most is, úgyhogy mindenféleképpen fog kelleni. Devil's snare. Arra nem megyünk Nasty most be. stuff if we're not careful. Not an entanglement we need right now. Surely you can see that. De nem őt kellett volna levioszóznod. Nem megy, egyszerűen nem megy most valahogy, baszki. Cél nincsen, bazd meg. Öcsém, te nem segítesz amúgy egy kicsit? I've been fighting since before you were born. Kettő darabom van, kettő. De ez miért nem töri meg? Hát, mert nem is jón vagyok. Nem igaz. Let's get this over.
Gyerünk már! How nice of you to stop. Put me down. Nem is egy nagy boss fight, érted? Azt így döglök meg. That was meant for me. How childish. Nem megy. Mindjárt meghalok. Ennyi, kész. Ez elkerülhetetlen volt, arra húgyatok. Csak hogy mindegyikkel legyen mindegyik, hogyha véletlenül átkapcsolom. Rembrandt's vision of goblins ruling over wizards will be fulfilled. Enjoy suffering, do ya? Are you quite finished? No! What an unfortunate disappointment! If only Red finished me! Pity, not quite. What are you doing? What is it? Not quite. On the other ground now. A miss. Easily had. Why don't you come up here and fight it? You are personal. You need to come here. Rather unwise. Ha megint rosszra használtam el, de mindegy. Before you were born. Descendo! Shut. Much too slow. Was that your best? I don't think you Little moon. One less human to worry about. Oh, that was meant for me. Stop! Get away! Impressed? I shall avenge your death. Fight about as well as a... You How your spells glance off of me. You come. Enough. I won't. This is impossible. Hát de baszki, hát fönt volt az a szar! Call that Na. spellcasting.
Hol van még? Gyere már ki onnan, baszki! Hát nem látlak. How many of them are there? That should be the last of them I'll meet. Öcsém. A szar goblinok, bazd meg. Na. Hát csak ki kell fogni a szarnak. Ja, itt már megint az a szem van. Vártok, akkor el kell tűnni. Jó, oda nem lehet bemenni. Ide eljövünk, és akkor itt aktiváljuk azt a szemet, hogyha ki van rakva, de nincs. Hát de ezt most mit csináltam? Na. Add. Yes, of course. Én nem tudom még hány ilyen kobolddal kell megküzdenünk, de ez gyászos lesz így a vége, mert egy szem ilyen életvisszanyerős cuccom van, és The befejeztem. door is looking at us. This Na, is not itt a good. tervrajz. They're building enormous drills, bigger than this mine could Fúrókat contain. építenek. Let's get out of here and tell Lodgok what we've found. Ez az egy szaros állat, bazd meg. Ez olyan nehéz volt, mint a rossz sem. Na. Oké, hagyjuk el a bányát. There must be a quicker way out of here than retracing our steps. Ja, erre nem is tudunk átmenni, úgyhogy szarheffele jöttem, na gyere erre. Ott fent maradt egy ilyen izé, de ide nem fog tudni feljönni valószínű. Aha, nem. Pedig ott van egy ilyen élet, tudjátok, visszanyerő szarság. De merről jöttünk, öcsém? Aj, nem áll, hogy ilyennel kell szólni. Aj, nem tudok kiteleportálni? Nem, ilyenkor nem tudom használni a térképet. Most nem tudom, erről jöttem? Hol jöttem itt be? Please don't do that. Valahonnan lentről, valami dobozok mögül jöttem. Itt. Na, menj már be! Visszafele már nem tudunk menni? Azt hittem. Menjél már. Ki akarok most meg nem menni. Nem igaz. Dögöljél meg, te rohadék! Minek vagy te itt? Miért nem tudtál aludni?
Nem tudom, merre megyek, de nagyon remélem, hogy kifelé megyek. Igen, azt hiszem, erről jöttem. Ez ismerős, itt biztos, hogy voltam. De itt honnan jöhettem? Ja, a lifttel jöttünk. Ó, öcsém! Na, és ezt mindezt azért jöttünk le ide, hogy megtudjuk, hogy valami fúrót építenek, valami nagy fúrót. És már csak kérdés, hogy hova akarnak ennyire lefúrni, hogy mit találhatnak. Oké. Gondolom, át kell adnunk az információt ugye a kis kobold barátunknak, hogy mit találtunk. Ja nem, még Amittal kell beszélnünk. Can we please talk about... That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Csóri gyerek. Without further ado, adieu. Na, menjünk a kobold haverunkhoz. Ez még nekem is sok volt, nem hogy neked. Drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ja, akkor Fig professzor feleségéről beszél. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for És trusting akkor the gondolom witch, így ölték meg. and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it. Hát pedig meg én arra tudnék gondolni. Don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this.
I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a Ez nagyon great aggasztóan hangzik. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Jól van. Na hát akkor még az is lehetséges, hogy Ranrock ölte meg, ugye, Fig professzornak a feleségét. Nincs kizárva. I know what that means. Merlin trial. Revelio. Megnézzük, hogy itt mi van, hát, hogyha meg tudjuk csinálni. I believe my next broom upgrade to be even more impressive than the last. Come by Spintwitches as soon as you can. Oké, itt van egy gömb. Ezt ide lefele kéne hoznunk. Nézzük meg, mi van itt. This looks intriguing. Hát de itt nincs sem. Ja, de ide, nézzétek! Akkor hozzuk le ide. Csak össze ne tipórjon minket. Na, hol van az a... Ja, itt. Erre. Kell nekünk az a varázslat, viszont... Itt csereberélünk, jó? Ezt ide rakom, hogy megállítsam, hogy ne zúduljon rögtön rám. Meg akkor ezt elindítjuk. Gyere csak szépen. Aha, jó, oké. Na ezért gondoltam, látjátok, hogy kell nekem ez. De most miért nem tudom hozni? Mi egyszer megállítom, aztán ennyi? Jó, akkor tudod mit? Van nekünk másik is. Így meglepni nem lehet. Akkor... ennyi. Menj arra szépen, majd én jövök utánad. Hogy goruljál csak. Hogy? Ide gyere bele, mert ide kell ez. Nézd, a rohadt mocskos. Na. Oké, akkor ezt megcsináltuk. Na már itt vagyunk. Mondjuk azt nem értettem, hogy miért nem akart menni. Oké, na akkor valakivel beszélnünk kell a tekercsről. Várjatok, szálljunk le. Lehet ott van a suliba, és akkor nem megyek el seprűvel.
Na, látjátok? Jó. Ez olyan közelének néz ki. Oké. Nekem nem ismerős ennek a professzornak a neve, akivel beszélnem kell. De aztán lehet, hogyha meglátom, akkor azt mondom, hogy mégis. Ó, nézzétek, karácsonyi díszek, meg karácsonyfa. De menő. Amúgy mi is tudnánk állítani ilyen fát a szükségszobájába, ha találtunk volna már olyan kiegészítőt, akkor mi is ki tudnánk tenni, de én még megmondom őszintén, sehol nem találtam olyat. Okay. Hát ennyire távol mentem amúgy attól a helytől. De szép. Jaj, bocsis, kacok. Nagyon útban voltatok. Most szar fele jöttem. Erre. Pedig eskü a térképen tök úgy láttam, hogy tök közel vagyok hozzá. Most lemegyünk? Ja, akkor lehet, hogy valami az... Olyan azért nem ismerős a professzor neve, mert aki tudjátok, az egyik, aki a térképen van, a festményen, valamelyiket hívják úgy, akkor gondolom neki fogjuk megmutatni. És akkor lehet, hogy majd készen állunk a harmadik próbára. Csak egy tipp. Ja, a hölgyet hívják úgy. Welcome back. Na, most menjek oda fel. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Mondom én. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. Igazgató irodában I lesz had fönt. hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office Akkor while majd he's akkor away. kell bejutnunk oda, amikor az igazgató nincsen Very bent. well. We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Na. Hát, skacok, ma már biztos, hogy nem fogunk ennek a próbának nekiállni. Az biztos, hogy én majd délelőtt vagy még este valamikor föltápolom itt magam erőnyerő bűbájjal, vagy főzettel, és akkor holnap innen fogjuk folytatni, hogy ugye beszélünk majd, ahogy látom, Fig professzorral, és akkor utána gondolom neki fogunk állni a harmadik próbának. Hát rá kell gyúrnunk magunkat. Viszont most ugye azért megtudtunk egy pár dolgot így Ranrockról, hogy mik a tervei, úgyhogy nagyon sietős lesz itt, hogy minél hamarabb a próba végére érjünk, nehogy megelőzzön minket, és ő találjon rá erre az ereklyére. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt és velem tartott, holnap innen folytatjuk. Sziasztok!